Sziasztok! Itt Wolf Gábor és Kreisz Eszter. Sziasztok! Fú, ezt nagyon fogjátok élvezni. Ez az esti mese. És ez, hogy úgy mondjam, jutalom mindenkinek, aki most csatlakozik ezen a késői órán, mert azért már munkaidőn kívül vagyunk, és megvan az első nézőnk, köszönjük szépen. Szóval sziasztok! Még egyszer Kreisz Eszterrel vagyok itt, és természetesen a marketing szuperkonferenciát promotáljuk, de ez egy önálló, külön sztori, amit hallanatok kell, amit meg kell ismernetek. Egy picit hadd mutassalak be, jó? Egy röviden. Eszterrel szerintem 3 éve akkor találkoztunk először. Melyik expon voltál ott? Igen, 2012-es expon. A 12-es, hát akkor majdnem. És ő utána, hát nagyon gyors megvalósító, ezt látni fogjátok. Valami eszméletlen rövid idő alatt felhasználta azokat a marketing eszközöket, és fölfutatott vele egy bizniszt, amivel aztán egy pár évvel később egy társadalmi jogból, egy politikai jogból történt egy krach, amit egyszer hallanatok kell, mert ilyen még egy nincs. És aztán azt is, hogy Eszter azt hogy oldotta meg, plusz azt is, hogy mibe kezdett bele nemrég, ami amúgy főleg ez lesz a témája majd a marketing szuperkonferenciás előadásának. Sziasztok! Balthazar László, figyelj, kösz, hogy itt vagy mindegyik műsoron. Nagyon-nagyon köszönöm, én értékelem. Jó, szóval kezdjük az elején, jó? Ja. Tehát 2013, ugye eljöttél arra az expóra, onnan hogy történt? Hát nekem teljesen előről kellett kezdenem az egész marketingemet, mert a cégem gyakorlatilag nullán állt ilyen szempontból. Uh-huh. Akkor is egy válság kellős közepén voltam, mert épp kisbabám született, és 10 ügyfelem volt addig a percig. Uh-huh. Majd miután egy pár hónapra nyilván kiestem így a munkából, valamit csinálnom kellett, mert az ügyfeleim egytől egyig kezdtek elmenni. Mondjuk el azt is, hogy kik a te ügyfeleid, mert azért az se semmi. Német fogorvosok. Aha. Az ügyfeleim Németországban, uh-huh. És nekik exportálok, illetve akkor is exportáltam fogpótlást itthonról, a vállalkozók segítségével. Tehát nem én gyártottam, uh-huh. Én csak közvetítettem. Tehát egy szervező, között. Így van. Szervező vagy, ebben voltál ügyes, összekapcsolod a kettőt, és akkor mi történt az expo után? Igen, hát akkor ott jöttem rá tulajdonképpen, hogy egyik lehetőséget sem használtam ki, amit eddig marketing szempontból lehetett, viszont uh-huh. nagyon szükségem volt új ügyfelekre, uh-huh. égetően szükségem volt rá, mert mondom, abból a 10 ügyfélből, ami addig volt, törzsvásárlók, tehát visszatérő vásárlók, 7 maradt egy hónap után, és az folyamatosan ment le ez a szám. Uh-huh. Tehát 4-5 környékén lehetett, amikor mi először találkoztunk, uh-huh. azon az expón, és hát nekem az ott olyan volt, mint a Kánaán, tehát találkoztam, hát én felsorolni sem tudom, legalább 10-15 olyan marketing eszközzel, amit én úgy gondoltam, hogy be tudnék vetni, hogy új ügyfeleket szerezzek, uh-huh. még a kis fafejű, fakalapos németeknek is. És így indultam el gyakorlatilag, elolvastam a könyvedet, én azt hiszem úgy mentem oda az expóra, hogy azt már elolvastam. Szépen kijegyzeteltem magamnak, hogy mire van belőle szükségem, mi az, amit meg akarok csinálni. Az expón kaptam még egy löketet, hogy akkor ezt hogyan valósítsam meg. Ott egy pár alvállalkozó kollégát is megismertem, akivel későbbiekben elkezdtem dolgozni, és hát így szépen lassan fölépítettem azt a kis marketingrendszert, amit így a mai napig próbáltam tökéletesíteni. Ez szépen lassan, erről azt mondtad, hogy 6 hét alatt. Hát bő 6 okay, hét. Ez kivételes. Tehát itt ma már volt más is, akinél az volt, hogy úristen olyan, tehát a Shirin Peti mondta azt, hogy eljött a marketing szuperkonferenciára, és egy pár héttel később a 10-szeresét kereste uh-huh. vissza, tehát ez megint csak azt kell mondanom a törvényesség korrektségére, hogy ez nem egy ígéret, ez nem tipikus. Hát az, hogy valaki egy marketing eszközrendszert fölépít 6 hét alatt, ahhoz kell leginkább önfegyelem, motiváltság. Igen. Meg hát egy tudásszomj. De ahol, tehát már ez is önmagában fantasztikus lett, és utána egy-két évvel később ezt elmesélted a marketing szuperkonferencián, amiért az Eszter kapta meg az év marketinges díját abban az évben. Sebestyén Marci is itt van, szia!
Te azt meséld el, hogy akkor utána mi történt? Nekem az volt az első, amikor fejemhez kaptam, és azt mondtam, hogy ilyen nincs. Mármint a 6 hét után? Nem a 6 hét után, ott elindult. Ugye beindult a biznisz, dübörgött, mondtad, hogy nagyon sok ügyfeled van. Mondtál még egy nagyon... Te a krach előtti részt meséld el, hogy ott hogy működött a cég. Igen, hát nagyon sok minden történt azután, a szuperkonferencia után. Ugye a legfontosabbakat gyorsan így elmesélném nektek. Tehát felépítettem addig egy marketing gépezetet, ami viszonylag rendszeresen szállított nekünk folyamatos érdeklődőket, és utána ügyfeleket, tehát belőlük lettek az ügyfelek. És ez így önmagában is gyönyörű szép volt, az akkori, mondom, 10 ügyfeles ügyfélbázisomból felépíteni pár hónap alatt egy 40-50 fős ügyfélbázist, de az volt a legjobb benne, ami miatt ezt mindenkinek tanácsolom, hogy gondolja át, hogy a saját bizniszében ezt hogy tudja alkalmazni, hogy egy olyan hírlevélrendszer tesz mögé, illetve egy hírlevél témákból álló rendszert, ami folyamatosan emlékezteti tényleg az ügyfeleket arra, hogy vagyunk. Ez szerintem különösen fontos a B2B-s piacra, mert hát főleg úgy, ahogy te csináltad. Ugye, mert azt is mondjuk el, hogy téged abban volt különleges, hogy ezt manapság mindenki online szeretné megcsinálni. Én is úgy szerettem volna. Te is úgy szeretted volna? Tényleg? Mindenképp. Hát olyan egyszerűen hangzik. Nem írok este egy e-mailt, reggel kiküldöm, és másnap csak csörögnek a telefonok. Kattintasz. Hát, ez nálam nem történt. Mi az, ami működött? Hát kipróbáltam ezt is, mert úgy voltam vele, hogy mindent kipróbálok, amit ti tanácsoltatok. És nem működött. Senki nem jött. Aha. Egy darab ügyfél nem jött belőle, és hát aztán megint ott álltam, hogy dolgoztam valamiért, aminek semmi eredménye nincsen. Mit csinálok? Vagy bedobom a törölközőt, és keresek magamnak egy új bizniszt. Új marketinges? Új marketinges. Vagy megpróbálom esetleg valahogy máshogy. És akkor úgy döntöttem, hogy egyszerűen csak megfogom ezeket a készhírleveleimet, akkor azt hiszem ilyen 6 darab volt, amit 2 hetente küldtem ki annak a listának, aki semmit nem reagált rá. És egyszerűen csak betördeltettem, és kiküldtem postán, és úgy voltam vele, hogy várjuk a csodát, hát ha valami történik. És másnap, ahogy megkapták a papír hírlevelet, elkezdtek csörögni a telefonok. Akkor így azt hittem, hogy végre megjött az e-mail, lehet megtalálta az e-mailt, de nem, hanem a hírlevelet kezdték el olvasni. Aha. És ennek az volt így a fantasztikus következménye, amire tényleg nem számítottam, hogy folyamatosan, anélkül, hogy bármit tennem kellett volna érte, folyamatosan a hírlevelekből jöttek, havonta 2-3 ügyfél, tehát visszatérő vásárló, ami komoly bevételt jelentett nekem, pláne akkor, mikor az összes pénzemet, az utolsó forintomat is elköltöttem a marketingre, és már mint egy falat kenyér úgy vártam az eredményeket, és így elkezdtek jönni az ügyfelek. Ez bonyolultabb volt offline, tehát postán kiküldeni? Sokkal. Igen? Sokkal bonyolultabb volt, persze. Hát egy e-mailnél megírok egy e-mailt, betördelem nagyjából, hogy úgy kényelmesen lehessen olvasni, és elküldöm. Az offline-nál jóval bonyolultabb ugyanez. Ott kezdődik, hogy kell egy grafikus, vagy egy valamilyen tördelő, aki nagyjából ezt úgy rázba szedi. Aha. Kell valami jópofa fénykép, vagy valamilyen illusztráció, amivel bemutatom a problémát, vagy az ügyfeleimnek azt, hogy miről szól ez a hírlevél. Akkor utána nyomdát keresek, 100-szor átolvasom, hogy a tördelés alatt történt-e valami hiba, pláne németül, mivel általában a grafikusok nem beszélnek németül, ez különösen nehéz. És aztán összehajtogatni, címsort kitalálni még pluszba a borítékra, szóval rengeteg plusz lépés jön, ami amúgy az online-ban nincsen. Amivel a legtöbben meg se csinálják. Valószínűleg. Pedig ugye máig a B2B marketingben az egyik legjobb eszköz, legbiztosabb eszköz az offline. Azt megkérdeztem, hogy közületek, akik itt most nézitek, itt vagytok most egyelőre 134-en, ki az, aki szintén B2B cégben van? Csak egy kézfeltartás, vagy egy like, vagy valami, hogy... Tehát, hogyha ugye céges döntéshozóknak adtok el, Márk Ambrusz kérdezi, honnan lehet megszerezni az új vevő posta címét? Nem szívesen adják meg az emberek. Hát ugye a B2B-nél más, ott vannak céges regiszterek, az adatvédelem sem olyan szigorú a B2B-s címekkel szemben, mint a privát címekkel. Tehát egy B2B ilyen szempontból még könnyebb is, meg lehet venni céges adatbázisokat, sőt, milyen, hogy hívják az association, mi az ilyen egyesület, vagy ilyen
szövetségektől, azoktól is meg lehet vásárolni, vagy adatbázis szolgáltatóktól. Nem tudom, Németországban ez hogy ment, amikor az ottaniakkal? Nekem már egy különleges, én is ezt mind próbáltam. Aha. Próbáltam ilyen adatbázisokat vásárolni. Németországban a fogorvosokról van ingyenes, uh-huh. nagyjából ingyenes uh-huh. adatbázis, könnyen hozzá lehet jutni, vagy az uh-huh. internetről levadászni, bármi lehetséges. De én mégis azt tapasztaltam, hogyha az őket érintő szaklapban hirdet az ember, sokkal-sokkal költséghatékonyabban jut el uh-huh. ezekhez az ügyfelekhez, és onnan szépen bele lehet őket pakolni a marketing gépezetünkbe. Tehát uh-huh. én onnan átirányítottam őket a honlapomra, okay. a honlapomról elkérték a csalit, megadták ők önkéntesen aha. ugye az a postacímüket, uh-huh. e-mail tehát címüket az elején. Rendszer így volt. Tehát egy újságban hirdettél, igen. onnan átküldted őket online-ba, ahol pedig megadták a postai címüket, igen, hogy szeretnék kapni a hírlevelet. Egyszerű. Az online hírlevelet, aha. amiből offline csináltam. És akkor ez volt felelős elsősorban az üzlet felfutásáért? Csak is kizárólag ez. Aha. Semmi más. Okay. Semmi más. És ez még nem csak, tehát nem ez volt a legjobb dolog benne, uh-huh. hogy folyamatosan jöttek az ügyfelek, hanem az volt benne a számomra ja, hihetetlen, többen mondtátok, azt hiszem tőletek is többször hallottam, Gábor, hogy van más rejtett előnye is a marketingnek. Én egy szót nem hittem el ebből. Hmm. Mégpedig az, hogy árat lehet emelni. Na hát, én megpróbáltam. Tényleg mindent próbáltam alkalmazni. És sikerült is. Először egy, azt hiszem, 10 ügyfélnél próbáltam árat emelni, majdnem 20%-kal. Aha. Egy fél év ez után. Komoly. Igen. Annyian jöttek, hogy felbátorodtam. Na. És emeltem egyszer árat. Mondom, körülbelül 20% lehetett, pontosan most nem emlékszem, és elfogadták, szó nélkül elfogadták. Utána a következő fél évben megint jött nagyon-nagyon sok új ügyfél, mondjuk egy 50-60 újra, úgyhogy megpróbáltam még egyszer árat emelni. Az is sikerült. Az is akkor már majdnem aha. 40% áremelésnél tartottam, ugyanannál a szolgáltatásnál, ha. És szemrebbenés nélkül kifizették, és szemrebbenés nélkül elfogadták, de és ez csak nem lett jobb a termékem, tehát nem volt... jobb az anyag, amivel dolgozok, nem volt jobb szolgáltatás mögötte, nem voltak képzettebbek a kollégáim, semmi más nem történt, csak és kizárólag azt, hogy a marketing mögé tette azt a fajta támogatást, hogy a cégünket egyszerűen hitelesebbnek mutatta persze. be, mint ahogy előtte aha. próbálkoztam, hát, ugye a saját kis... Végre mertétek elkérni azt az árat, amiből ti is normálisan tudtok dolgozni. Igen. Szóval ez egy hatalmas előny volt akkoriban nekem, hogy ugyanazért a munkáért 40%-kal többet is el lehet kérni, okay. és ki is fizetik szó nélkül. A másik előny pedig egyszerűen az a tisztelet volt, ahogy beszéltek velünk utána. Előtte mi voltunk a magyarok, akiről nem tudták pontosan, hogy most Bukarest, Budapest, ja. vagy mégis Kína, vagy EU, vagy nem EU, vagy mi merre vagyunk valahol az oroszok után, és utána pedig elkezdtek tényleg szakemberként gondolni ránk, és úgy kerültünk be a fejekbe, hogy mi ehhez a pici szakterülethez értünk, és teljesen más hangnemet ütöttek meg telefonban. Nem alkudoztak, nem veszekedtek, nem sürgettek minket a munkákkal, hogy hamarabb készítsük el, gyorsabban kell nekik. Tehát nem volt az a lekezelő? Egyáltalán nem. Nekem ez volt a legesleg hasznosabb, legesleg látványosabb dolog. Na és mi történt? Miért nem azt csinálni? Történt egy apró kellemetlenség, ami így a gyönyörű terveket felborította. Mégpedig másfél éve, októberben, októberig körülbelül, most utána néztem ma, mielőtt jöttem, 120 telefonhívásunk jött be egy nap a céges vonalra Németországból. Ez megrendelések, érdeklődések, árajánlatkérések, stb. Volt. És október közepén még csak 10 hívásunk volt. Október végén 30. Igen. Nem értettük, azt hittük, szabadságon vannak. Most hova esett? Tart még az Oktoberfest, vagy... 120-ról, 10-20-30-ra. Így van. Aha. Hó végéig. Nem gondoltam semmit, tudom, naív vagyok, biztos nálam sokkal tapasztaltabbak is nézik most ezt a felvételt, és tudják, hogy ilyenkor rögtön résen kell lenni. Hát én nem voltam résen, fogalmam sem volt, hogy ez miből adódik. És elkezdtek telefonálni az ügyfelek, és faggatni minket erről a kerítésről, amit itt építenek Dél-Magyarország környékén. Kerítés, mondom, hogyan a kerítés, küldjétek a munkát, ne a kerítésről beszélgessünk. És akkor jött először szóba, hogy nekik ez most miért ilyen hatalmas téma, és nem kizárólag amiatt, mert a akkori migránsok ellepték Németországot, hanem komoly hatással volt az üzletükre is, és ezáltal az enyémre is.
Tehát egész pontosan nekem azt mesélted, hogy ugye minden bevándorló kapott ingyenes fogorvosi ellátást, aminek az lett az eredménye, hogy tele lett bevándorlókkal az összes fogorvosi klinika. Így van, és... Németországban TB támogatott a fogpótlás egy része, és a német állam adott nekik egyszerűen egy TB kártyát október 12-én, tehát nagyon konkrétan utólag már meg tudom mondani, hogy melyik nap történt ez a kártya kibocsátás, és onnantól fogva nyilván elkezdték használni a nekik járó ingyenes szolgáltatást, és elmentek fogorvoshoz. Amivel még önmagában nem is lett volna probléma, mert a németek viszonylag toleráns, liberálisan gondolkodó emberek, de az volt a legnagyobb kihívás ebben, hogy sajnos a kulturális különbségek, tehát valószínűleg mi is így csinálnánk, hogyha egy idegen országba kerülünk, hogy tudjuk kifejezni azt, hogy mi ambulánsan szeretnénk, ha kezeljenek, úgyhogy ha nagyon fájlalunk valamit, és közben borzasztóan elkezdünk üvölteni, kiabálni és hadonászni, hát ők is így tettek, ami viszont azt eredményezte, hogy a fizetőképes német paciensek, akik eddig szorgalmasan és türelmesen várták az időpontjukat a fogorvosnál, nem mentek inkább el. És tartalékolták a kis pénzüket a polgárháború bekövetkezésére. Tehát ez azt jelenti, hogy ugye ez a fogorvosok számára is egy krach volt, mert addig mondjuk egy kezelésére elkértetett akár több száz, vagy nem is tudom, több ezer eurót akár. Több ezer eurót. És helyette meg ezeket a féléres helyrehozó műtéteket kellett csinálniuk. Fokhúzást kaptak, tömést, ezt a kettőt, amiért óránként 30 eurót kapott a fogorvos. Úristen, ambulás kezelése. Német fogorvos. Igen. Az egész klinikájának az eltartására. Igen. Aha. Jó, tehát ez gyakorlatilag a te felvevő piacod egyik napról a másikra megszűnt. Így van. És nem lehetett tudni, hogy ez mennyi ideig tart, de akkor neked így elindult lefelé a bizniszed. Igaz? Hát, tehát ez a minden megrendelések, bevétel. Mikor ért el a... Elért olyat, hogy már nem volt profitábel is? Hát ezt nagyon hamar elért. Ezt gyakorlatilag másnap. Tehát 13-án nekem már nem jött új megrendelésem. És, három ügyfelem maradt. Most egy ilyen szituációban ugye az emberön bekapcsol a pánik roham, hogy most akkor mi legyen? Megpróbáljuk rendbe hozni? Vagy vágjuk el a... Hát itt akkor mi... Hát ugyanezeket én is végig gondoltam, hogy mit lehet csinálni. Én először azt hittem, hogy egy-két hét alatt rendeződik a helyzet, és én csak türelmesen kell, hogy üljek, és vissza kell fizetnem szépen a megtakarításaimból a fenntartási költségeket. De nem így történt. Tehát következő héten sem jött új megrendelés, utána következő héten sem. Volt három kivételes ügyfél, aki az egyik egy szigetlakónak hívom én, tehát egy olyan szigeten lakik, ahova egyszer megy komp, egyszer reggel, és egyszer vissza délután. Aztán. Na hozzájuk nem ért el a válság, úgyhogy ő életben maradt. Van egy ugyanilyen Pepitába a hegyekben, tehát ahova felvonó megy. És volt még egy, aki szerintem olyan öreg volt, hogy nem hallotta a csöngőt, hogy csöngetnek a betegek. Úgyhogy ez a három ügyfél volt, aki változatlanul semmit sem vett észre a történtekből, az összes többi pedig fogta, és belülről magára zárta a praxis ajtót, hogy ne kelljen kezelnie. Mert ő is inkább úgy volt vele, hogy ha bezár és mindenkit szabadságra küld el, akkor is kevesebb vesztesége van, mint hogyha kinyit és 30 euróért kezel óránként. És fizet mindent. És fizeti a költségeit. Szóval ez menthetek, igen, vártam, türelmesen hívogattam őket, mindenki rájött beszélgetni, mert munkája az nem volt, legalábbis olyan, amiért fizettek volna, neki nem volt. És hát kezdett elfogyni a türelmem, hogy mit csinálok én a rengeteg kollégámmal. És... Hát, neked is ott voltak a fix költségeid. Így van, nem is kevés. Hány ember dolgozott nálad ebben? Összesen voltunk akkor 9-en, plusz a férjem és én. Okay. Szóval voltak fix költségeink, bőségesen, folyt továbbra is a marketing kiadásaink, amiket akkor már eléggé magasra tettem, mert nagyon jól működtek. Tehát nem akartam lekapcsolni, mert reméltem, hogy majd jönnek újak, akik vagy szigeten, vagy hegyekbe laknak. De nem jött továbbra sem. Úgyhogy elkezdtem gondolkozni, hogy mik azok a lehetőségek, amiket eddig esetleg nem próbáltam meg kiaknázni, de az évek alatt eszembe jutottak. Ezeken mentem sorba. Tehát neked pörgött rajta az agyad, hogy úristen, hogyan tovább. És
De ez még, akkor még benne volt a fejedben, hogy, hogy akár ezt folytatni? Vagy, vagy akkor már teljesen más üzletet akartál felépíteni? Nem volt ötletem arra, hogy mivel, mivel tudnék mással foglalkozni. Aha. 13 éve csinálom most ezt, igen, uh-huh. a fogtechnikát. Pláne, amit holnaptól tudnék csinálni. Uh-huh. Tehát itt nem arról volt szó, hogy majd szépen lassan valahogy, hanem uh-huh. nekem minden hónapban 6 millió forint mínuszomba került az, hogy várok a semmire. Na azért az, az nem esett jól. Oké. Okay. És hol volt az, ahol azt mondtad, hogy oké, okay, megvan, hogy mit csinálok, és mostantól? Sok lehetőségen gondolkoztam ugyanezen a területen, aha. tehát mivel tudnék itt foglalkozni, és hát aki ismer, az tudja, hogy sokszor talán merésznek hívnának, de én úgy gondoltam, hogy neki megyek annak a lehetőségnek, ami a legrizikósabb, uh-huh. de a leghamarabb is eredményt tud hozni nekem. Ami? Úgyhogy felkerestem a konkurenseimet, a német fogtechnikákat, akik pontosan ugyanabban a helyzetben voltak, mint én, uh-huh. és megpróbáltam egy olyan lehetőséget adni nekik, ami nekik mentőv, nekem is mentőv, és együtt majd valahogy kibírjuk ezt a uh-huh. sanyarú időszakot. Oké, okay. És erre velük voltak? Hát először le kellett nyelnem ezt a békát, aha. hogy megkeressem a konkurenseimet, mert... Uh-huh. Hát nagyon nem szerettek engem. Ellenük pozícionáltál, így van. Ők tehát, voltak a rossz. Így van. Ja. A hozzá nem értők, a rosszak, uh-huh. a drágák. A ja, ja. Uh-huh. Igen, szóval wow. meg kellett uh-huh. gondolnom, hogy... Oké, okay, de túlélés az ugye igen, az az jó, nagy motiváció. Az bizony, az nagy motiváció. És akkor az hogy futott föl, vagy az üzlettel mi lett? Igen. Hát gyakorlatilag az összes eddigi megvásárolt újsághirdetésemet ezekbe a szaklapokba megfogtam, és uh-huh. áttettem egy másik szaklapba, uh-huh. ami a konkurenseimnek szólt. Tehát a fogtechnikák voltak ott az olvasók, uh-huh. az újságolvasói, és elkezdtem átfogalmazni a hirdetésemet az ő problémájukra, erre a válságra, hogy ők ugyanúgy nem tudják fizetni a sokkal-sokkal drágább kollégáikat, uh-huh. mint én. Nekik ez sokkal jobban fáj tulajdonképpen, mint nekem fájt, uh-huh. mert ők egy labort is üzemeltetnek mellette, annak még pluszba az összes költségével együtt. Uh-huh. És azt találtam ki, hogy ha kell, akkor sajnos szabaduljon meg a kollégáitól, és küldje el azt a lépést nekem, amit uh-huh. eddig ők csináltak, mint, tehát legyek én az ő alvállalkozója, uh-huh. és ő meg tartsa meg azt a pár ügyfélét, akinek becsöpörészik szépen lassan így a hónapok, hetek alatt a munka, és szolgálja ki ugyanúgy, mintha mi sem történt volna, és hogyha visszaáll adott esetben ez a helyzet, akkor ő semmit nem vesztett ezzel, uh-huh. mert nyilván a kollégái sajnos bármilyen kegyetlenül hangzik, de ők se fognak munkát találni, uh-huh. és így próbáljuk meg kihúzni valahogy. Aha. Úgyhogy ezt kellett gyakorlatilag okay. egyik napról a másikra uh-huh. elindítani. Nagyon-nagyon gyorsan, legalábbis kipróbálni, hogy működik-e egyáltalán, mivel akkor erről fogalmam sem volt, uh-huh. hogy ez menni fog, vagy nem fog menni. És most elkezdtem átírni a hirdetéseimet, a honlapomat, a hírleveleimet, a utánkövető rendszeremet. Az összes marketing anyagodat átírtad erre. Mindent, uh-huh. mindent, és akkor végül is így uh-huh. indult el ott is az első hirdetésem. És onnan, hogy azt mondtad, hogy jó, ezt fogom csinálni, odáig, hogy már ment, az mennyi idő volt? Hát onnan, hogy elindult az első hirdetés, uh-huh. két napra rájött az első ügyfél. Aha. Oké, okay. Tehát akkor itt igazából a magic az az volt, hogy egyrészt rájöttél erre az ötletre, és utána nagyon gyorsan lecsaptál rá. Igen. És ez még nem az, amiről beszélni akarunk, ugye? Mert ugye ez mind csak az oda vezető út, mert itt mondtál nekem valamit, amit a fogorvosokkal, meg a fogtechnikusokkal is kapcsolatban mondtad, hogy 13 évig csináltad, és kimondtál valamit, amit szerintem nagyon nem mernek kimondani vállalkozók, az, hogy nem szerettem az ügyfeleket. Nem szerettem. Tehát őket. Vittél, fejlesztettél olyan bizniszt, amit nem élveztél. Igen. Nem szerettél beszélni velük. Nem is az ügyfelek személyével volt a legnagyobb probléma, hanem mi egy személyre szabott, individuálisan legyártott protézist árultunk az ügyfeleknek, és ennek minden egyes lépésénél hatalmas hiba százalék fordul elő a saját hibánkon kívül. Aha. Amiért nyilván az ügyfél folyamatosan csak telefonál, panaszkodik, uh-huh.
és ezt nekünk folyamatosan napról napra a gyomor idegben kell kezelnünk, magyarázkodnunk, elnézést kérnünk olyanért, amit nem tehetünk. Hát... Tehát mondjuk a fogoros rosszul méri le, rossz a minta, amit készít, és már... Beteg nyel egyet a lenyomat közben, már elcsúszik az egész. Más, amit csináltok, és utána persze rajtatok próbálja levenni a port. Tehát stresszes, feszült. Ráadásul nagyon nagy értékű a termék, amivel foglalkozunk, tehát több ezer euró. És hogyha egyszer valami nem stimmel, és az orvost egy olyan paszban éri a dolog, akkor visszafizetteti velünk, illetve nem fizet. És ott van több ezer eurónyi költségünk, amit ki kell fizetni az alvállalkozóknak, mert nyilván ők pontosan tudják, hogy a legkevésbé sem az ő hibájuk. Okay. És nem egy álombiznisz. Ez egyáltalán nem. Azért is szeretem én a sztoridat, mert benne van ez, hogy hogyan jövünk ki egy olyan bizniszből, amit nem szeretek, és kezd el inkább az vezérelni, hogy csinálják valamit, amiben boldog vagyok. Ez már jobb volt? Tehát a fogtechnikákkal együtt dolgozni jelentősen jobb volt, ők legalább megértettek. Ők értették, hogy ez borzasztó nehéz, borzasztó körülményes. Az összes olyan szempontot, amit nekem kinkeservesen el kellett magyaráznom az orvosaimnak, azt ők megértették, tudták, elfogadták, nem csináltak belőle problémát. És így gyakorlatilag egy munkának az elkészítése, ami addig 6-7 volt, lerövidült 5 napra. Aha, úristen. Tehát ez lelkileg egy olyan nagy segítség volt, hogy így már ahhoz képest öröm volt dolgozni, de nem tudom, hogy mennyire látszik rajtam, nem vagyok az a nagyon technikai, nagyon műszaki beállítottságú férfi ember, aki úgy szeretné a fém megmunkálást. Gyakorlatilag erről szólt a munkánk, hogy egy fémet addig farigcsálunk, míg majd rápasztol egy fogra. És, ez is volt a névjegyem. Igen. Kressz Eszter, addig farigcsol egy fémet, amíg a fogadra nem passzol. Így van. Okay. Úgyhogy velük már jóval egyszerűbb volt, mivel valamilyen szinten egy hajóban neveztünk, nem mondom, hogy nem volt probléma, mert ők is nyilvánvalóan egy picit ezt egy ilyen, hogy is mondjam, kétesen fogadták, hogy egy konkurensüket bízzanak meg a munkáik elkészítésében, de tehát a biznisz továbbra se tetszett, az ügyfelek már egy kicsit kevésbé voltak problémásak. Hogy jött akkor ez a következő lépés, amiről majd a Marketing Szuperkonferencián beszélni fogsz? Igen. Hát először az volt a kiinduló pont, hogy ezt a második bizniszt, tehát a fogtechnikákkal folytatott bizniszt sikerült egy olyan szintre fejlesztenem, hogy már legalább nem voltunk olyan vészhelyzetben, hogy minden idegszálamat arra kellett volna fókuszálom, hogy túléljünk, hanem sikerült ezt stabilizálni. Ezzel a vegyes piaccal egy picit fogorvosok, de inkább fogtechnikák. És akkor elhatároztam, egy nagyon kedves ismerősöm megkérdezte tőlem, akkoriban nagyon sok emberrel beszéltem erről, hogy mit csináljak, hogy csinálj, hogy ne halljunk éhen holnaptól. Mi legyen a következő biznisz? Mi legyen a következő, akár biznisz, vagy az is felmerült bennünk, hogy visszamegyünk alkalmazásba. Tehát keresünk valami céget, aki fizet nekünk 250 ezer forintot, reméljük, nettó, és el kell mennünk dolgozni, mert vannak költségeink. Mert az több mint 6 millió mínusz. Az jelentősen több. És egyik ismerősöm azt kérdezte tőlem, amit még egyébként mástól nem hallottam eddig, hogy na de Eszter, mi az, amit szeretnél csinálni? Na hát én ezt akkor nem tudtam, azt viszont nagyon jól el tudtam magyarázni, hogy mit nem, és kivel nem. És gyakorlatilag így jött egy gondolat, hogy mikor éreztem azt a flow-t életemben, amire azt mondtam, hogy minden percben, minden nap ezt szeretném csinálni, ha kell, ingyen, de megcsinálom. És így kezdett el szépen forrni ez az ötlet a fejemben. És elindultam. Valamennyit azért elmondasz ebből, hogy mi ez? Persze. Egy olyan rendezvényt szerveztem, ahol olyan ügyfeleket, azokat az ügyfeleket hívtam meg, akik igazából nem voltak ügyfeleim, nem ismertek engem, nem tudtak rólam semmit, viszont én nagyon szerettem volna velük egy asztalhoz ülni, mert vagy csodáltam őket, vagy felnéztem rájuk az üzletük jellege miatt, vagy letettek valami olyat az asztalra, amiről én így legmerészebb álmomban sem mertem volna gondolni, és kitaláltam, hogy hogyan tudnám őket leültetni, és összehozni egy olyan társaságot, aki
tele van ötletekkel, aha, aki sziporkázik, hm, és akik között nagyon jól érzem magam. Hm. De szerintem mondjuk itt egész pontosan a magyar üzleti életnek a krémjét céloztad meg. Tehát olyan embereket, akikhez a többség be sem mer kopogtatni, mert hát ez úgysávem szóval. Igen, talán egy kicsit pofátlan voltam, és emiatt, hogy ilyet álmodtam. Mesélted, hogy volt köztük nem egy olyan, aki fönn van a top 100 leggazdagabb magyar listáján, ismert vállalatvezetők, üzletemberek, üzletasszonyok, tehát tényleg olyanok, akikre így ha mondjuk az egyik vendégnévő a konferencián, akkor elmegyek csak azért. A többi nem is érdekes, csak elmegyek ő miatta. Én el is mentem többször is először, eddig. Aha. És végülis te kidolgoztál egy nagyon szép, egyszerű, de baromi jól működő marketing rendszert, amivel ezeket az embereket elérted, megfogtad és meggyőzted, hogy fizessenek nem is keveset azért, hogy eljöhessenek a te rendezvényedre. Igen. Onnan vettem a bátorságot, mert nagyon-nagyon sok ismerősöm kérdezte, hogy merek megszólni. Mikor meglátták így a listámat, amit így hétről hétre kiegészítettem valakivel, kérdezték tőlem, hogy mered. Úgy ki fognak dobni, hogy mit fogsz majd nekik mondani, mit tudsz te nekik adni, ami nekik eddig nincs. És hát ezen gondolkoztam, azért elbizonytalanított rendesen, de úgy voltam vele, hogy az évek alatt annyi marketing eszközt tapasztaltam meg, próbáltam le, teszteltem, a végtelenségig tényleg optimalizáltam a német fafejű piacon, hogy annál fafejűbb az itthoni piac nem lehet. Tehát még hogyha annak a top felső 1%-a nem lehet annyira fafejű, mint az enyémek. Úgyhogy próbáltam az összes eddig megszerzett marketing tudásomat, eszköztáramat, amit eddig nem mertem kipróbálni ott, kipróbálni egy új üzleti ötlet, egy új biznisz, egy új álmom megvalósítására. És bejött. Oké. Ha szeretnétek hallani, hogy mi történt, és hogy történt, azt nem mondod, hogy ilyen reklám szinten, hogy mit fogsz elmesélni az előadásodban? Igen. Én egy nagyon praktikus valaki vagyok, tehát én szeretek nagyon sok konkrétumot elmondani azért, hogy mindenki aztán tényleg úgy felhasználhassa, ahogy én tettem. Nyilván azzal az átalakítással, ami szükséges. Én azt fogom elmondani, hogy hogyan határoztam meg, hogy kit fogok ide meghívni. Tehát kik lesznek az ügyfeleim. Honnan találtam meg a címüket és a titkárnőjüknek a lábméretét is konkrétan, ami kellett ahhoz, hogy be tudjak menni. Úgyhogy soha semmelyikhez nem mentem el személyesen. Ami nekem ugyanúgy egy ilyen nagyon kellemetlen érzés, mint szerintem sokatoknak, hogy most hívjam föl, most menjek oda, kopogjak be, nem kopogtam be sehova, és nem is mentem oda sehova személyesen. Ezt fogom elmesélni, hogy akkor mit csináltam, hogy csináltam, hogy mégis kíváncsiak voltak rám. Azt is elmondom, hogy mit tudtam volna jobban csinálni, tehát a mai fejemmel mit csinálnék máshogy, és azt is, hogy mikor tudtam ezt megcsinálni, mert abban a pillanatban kettő másik bizniszem is volt, ami eltartotta a családomat és a kollégáimat. Hát én már hallottam ezt a sztorit, meg kell, hogy mondjam, hogy ugye statisztikailag egy kicsit kevesebb B2B ügyfelünk van. Egyszerűen azért, mert több cég lő a lakosságra. De azért így is az ügyfeleinek egy harmada körülbelül a kis-közép nagyvállalati döntéshozókra céloz. Nagyon sok B2B kampányban voltam, vagy tanácsadó, vagy mesélték el ügyfelek, hogy mit csináltak, de az elmúlt években az Eszteré a messze a legjobb B2B kampány volt, amit hallottam. Úgyhogy ezt fogjátok hallani, gyertek és regisztráljatok. Ugye most 3 napig még egy ajándék is jár hozzá, meg egy jó áron tudtok jelentkezni, úgyhogy várunk mindenkit szeretettel. Eszterrel ott találkozhatok, beszélhetek is vele ugye a kerekasztal program részeként. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy ma este itt voltál, elmesélted a sztoridat, és nagyon-nagyon várom az előadásodat a Marketing Szuper Konferencián. Köszönöm. Köszi, hogy itt voltatok. Sziasztok!